Csípőből Smith elvtárs. Csípőből. 1, 2. A világ 3 szuperállamra szakadt. A háborúk jellege megváltozott. A 3 szuperállam közül egyik sem képes soha legyőzni a másikat. A háború folytonossá vált, ezzel megszűnt létezni. Ez a rejtett értelme a párt jelmondatának. A háború, béke, a szabadság, szolgaság, a tudatlanság, erő. Ellenség, ha rejtőzve vár! 4 legyen kit erős alá! Egy ki tudja, hol a piszok. Egy ki mondja, mocskot írtok! Egy ki bemártja a lébe. Egy ki áztatja fehérre. Tűnjön az agály és a félsz! A győzelem, te magad lész! Minden propaganda hazugság. Orwell ezt nagyon is jól tudta, hiszen személyesen is megtapasztalhatta a spanyol polgárháborúban harcolva. A BBC rádió indiai adásának heti háborús jegyzetírójaként, később angol és amerikai lapok haditudósítójaként. Mindeközben felesége a brit katonai elhárítás felügyelete alá vont tájékoztatási minisztériumban dolgozott, amely a regénybeli minigaz mintájául is szolgált. Óceániában nagy a szegénység, a kenyér ismét drágább lett. Helyette Óceánia lakói az elmúlt évben is gazdagabbak lettek. A felnőtt lakosság átlagkeresete az elmúlt hónapban 5%-kal növekedett. Az elmúlt években 1000 csecsemőből 715 élte meg az 5. életévét. Helyette csökkent a csecsemő halandóság, csökkent a halálozások, nőtt a születések számaránya. Ismét hideg front vonul át hazánk felett. Javítjuk. Javult az időjárás. A hidegfrontok aránya lényegesen csökkent. Napjainkban szinte kizárólag meleg frontok vonulnak el hazánk felett. Winston a minisztérium alkalmazottjaként vezércikkeken dolgozik. A kapott utasítások olyan cikkekre, hírrészletekre vonatkoznak, amelyeket szükségesnek tartanak utólag megváltoztatni, vagy ahogyan hivatalosan hívják, helyesbíteni. Ez is része a valóságszabályozásnak Óceániában. Tudni és nem tudni. Tisztában lenni a teljes igazsággal, és eközben gondosan megszerkesztett hazugságokat mondani. Egyidejűleg 2 egymást kizáró véleményen lenni, tudva, hogy ellent mondanak egymásnak. És ugyanakkor hinni mind a kettőben. Visszautasítani az erkölcs fogalmát. És közben mégis igényt tartani rá. Hinni, hogy demokrácia nem is létezhet, és ugyanakkor, hogy a párt a demokrácia őre. Elfelejteni valamit, amikor felejteni kell, és aztán ismét emlékezni rá, amikor arra van szükség. És ezen felül még ugyanazt a módszert alkalmazni, magával a módszerrel szemben is. Tudatosan tudatlanságot előidézni, és aztán sietve elfeledni. Hol létezik a múlt, ha létezik egyáltalán? A feljegyzésekben? Az emberi emlékezetben? És ha a párt ural mindent, a feljegyzéseket is, az emberi emlékezetet is? A múlt valóság, a múlt megismerhető. Ennek a világnak is vannak relikviái, mint például egy emléktárgy. Mi lehet ez? Nem hiszem, hogy valami lenne. Úgy értem,
Alig ha van valami határozott rendeltetése. Éppen ezért szeretem. Egy darabka történelem, amit elfelejtettek meghamisítani. Üzenet 100 év előttről, ha tudnánk, hogyan kell olvasni. Az életükkel játszanak mindketten, amikor heti rendszerességgel néhány boldog órát töltenek együtt. Végre embernek érezhetik magukat. Férfinak és nőnek. Júlia az egyenruha nélkül, maga a megtestesült odaadás. Winston zavarban van. Alig meri hinni, hogy mindez vele történik, és közben hajlamos megfeledkezni a következményekről. Emlékszel arra rigóra, amelyik nekünk énekelt az erdő szélén, azon az első napon? Nem nekünk énekelt. Csak a saját gyönyörűségére. Sőt, még arra sem. Csak énekelt. Halottak vagyunk nem sokára. Halottak vagyunk. Halottak vagytok. A 101-es szoba az emberi félelem szimbóluma. A legrémesebb álom, amely mindenki számára másban ölt testet. Ha nem volna emberi félelem, a 101-es szoba sem létezne. Nem véletlen, hogy minden diktatúra alapja a hazugság, az ellenségkép, a tömegek állandó rettegésben tartása. Fel kell hagynod azzal az elképzeléssel, hogy az utókor igazolni fog. Az utókor sosem fog hallani rólad. Kiemelünk a történelem folyamatából. Gázzá változtatunk és kibocsátunk a stratoszférába. Semmi sem marad belőled. Még egy nyilvántartásban szereplő adat sem. Még egy agyban lévő emlék sem. Tudod, hol vagy, Winston? A szeretet minisztériumban. És mit gondolsz, miért hozzuk ide az embereket? Hogy megbüntessétek őket. Hogy meggyógyítsunk. Hogy épp elmélyűvé tegyünk. Mit csináltatok Júliával? Elárult téged. Azonnal. Fenntartás nélkül. Ritkán láttam embert, aki ilyen készséggel átállt a mi oldalunkra. Megkínoztátok. Kérdezz még. Létezik a nagy testvér? Hát persze. A párt létezik. És a nagy testvér a párt megtestesülése. Úgy értem, létezik-e úgy, ahogyan én? Te nem létezel, Winston. Megsemmisítünk a múltban épp úgy, mint a jövőben. Sosem létezett leszel. Elárultalak. Elárultalak. Néha megfenyegetik valamivel az embert, aminek képtelen ellenállni. Úgy érzi, csak így menekülhet meg. Nem érdekli, mi történik a másikkal. Csak magával törődik. Csak önmagával? Akkor többé már nem érez ugyanúgy a másik iránt. Nem. Találkozhatnánk valamikor. Találkozhatnánk. Lombos gesztenyefák alatt eladtál, s eladtalak, mi itt, s ők ott nyugszanak, lombos gesztenyefák alatt.
Te vagy az utolsó ember. Te őrzöd az emberi szellemet. Az emlékezet létezik. Eltörölhetetlenül. George Orwell 1984-en megmarad a jövő számára. Ha nem akarjuk, nem írhatja át senki. Ehhez rád is szükség van. Olvasd el a regényt, és add tovább az emlékezetét. Kapcsold ki a tévét, és olvass.